E ma vedi invece. Kati, táncolj már egyet nekem! Ott rúgjál nekem egy gólt! Most dublivetét csinál. Kati! Kati! A táncolj addig! Nem adom oda a telefont, jó vagy már! Várjál, majd én. Foci előtt mit érzel? Mit érzel? Izgulsz? Nyerni fogtok, nem fogtok. Nyerni fogtok. Tudom, nyerni fogtok. Ha nem menj ki a kép elé, mert Hát ne menj el fele, gyere vissza! A YouTube hónap látni fogod A magad. Youtube-on most ma fogod látni magad, hely! YouTube-on leszel! Gyere, Getén, várj, készítek egy-két tiktót. Szandi! Gyere már ide, légy szíves egy kicsit. Az a lényeg, hogy melyik csapatban vagy? A fiatalokban vagy? A nőknek. Felrakunk bennetek a netre. Így van, a netre fogunk rakni. Komolyan? Betty. De hogy szabad útnál maguk egy gyereket? Hát az apja elvállalt őket, tudod? És nyerni fogtok? Szerinted? 100%. Izgulsz most legalábbis? Nem, biztos vagyok a nyerésben. Igen. Menjünk át a másik helyet, nézzük, hogy mit Jaj, Geci. Na, Ildikém, gyere már, riportot csinálunk. Várjatok már egy kicsit. Ti mit mondtok, ki fog nyerni? Ki fog nyerni? Szerintetek nyerni fogtok? Igen, 100%. Ez egyértelmű. Ti nyertek? Már eleve egyértelmű, hogy mi fogunk nyerni. Már itt van a És mérni. már igen, és izgulsz legalábbis? Figyelj, izgulni nem izgulok, mert a kicsiket úgyis leverem, úgyhogy ennyi. Sosem veszítettem, úgyhogy itt Aha, értem. Gyere. És az aranyakláncot hol lett? Kérlek szépen, azt is letettem a szekrénybe, hát egy ilyen fukszana, hogy már itt izéljek nektek. Hát de akkor is veszítnék én vele, nem? Na, szavaztok. Jó van. Így van, na beszéljetek. Arról van szó, hogy minden embernek tudni kell egy ember. Nekem Így van. Akkor miért embert Te is embert akarsz fogni? Mármint úgy érte, kérlek szépen, hogyha jönnek a hínek és hozzá hozzá, akkor valakinek csak rá kell menni, hogy nekem jól lesz Pöskernek a feleségem. És a dolog, hogy ki fog elő lenni, csatárként. Én leszek a csatár. És te leszel a Ki lesz csatár. a sepregető? Iza lesz a sepregető. Iza az nagyon-nagyon-nagyon nagy ember. Hogy asszony? Asszony vagyok már helyet. Na jó van. Mindegy, ez a gyere... Ez Ernőnek a barátnője? Hogy ez Ernőnek a barátnő? Milyen szép te? Szerintetek ki fog győzni? A fiatalok. Az öregek. Most akkor ki? Az öregek. Az öregek, most a fiatalok. Fiatalok. Hát egyszerre mondjátok el. Rájönünk a YouTube-ra, felmegyünk. 100% A fiatalok, az öregek. A fiatalok, oké. Te meg minek veszi te félpucéról, ne? Szakis be akarsz térni a szállaton? Várj, már kiszakítom mindjárt, Geci. Oké, azt fogom beírni Tiszavidi valami. Azaz. Vámpíra fogad, hagyd lássuk! Jani! Na, Mário. Nézzük ide. Nagyon szép vagy, Geci. Reppelj már egyet, akkor legalább erre... vagyunk. De legalább egy normális reppet nyomjál. De nyomjad. Vagy később néked, mikor jó lesz. Na megy, foci, nagyba, az öregek és a fiatalok fog menni, az egész és asszonyok, akik nagyon jól fölüsnek. Nagy riporterek vagyunk, Geci. Megnézzük, hogy mennyien fognak megnézni. Hát, így kíváncsi vagyok rá. Ott van a csatárunk, sárga nadrágban. Ott a hátvédünk. Rebeka még hozzá. Rebeka, beszélj már nekem egy olyan dolgot, hogy szerintetek nyerni fogtok? Biztos vagyok benne, hogy nyerni Biztos. Oké, és mi vagy, középpályás vagy hátvéd? Hát a mi csapatunkban 4 csatár van. Úgyhogy 4 csatár, és akkor te mi vagy most? Csatár 2. Csatár 2, hát az most a csatárban Csatár vagy. 1. Értem, aha. Értem az egész dolgot. És most hogy érzed magad? Izgulsz, nem izgulsz? Izgulok, hogy ki fog felrúgni.
Nem fognak felrúgni, de nem fognak felrúgni. Mert toppon vannak. Katikám! Feszítség már! Keresztanyú! Keresztanyú, szerinted ki fog most nyerni? Ti fogtok nyerni? 100%-ig ti fogtok nyerni? Oké. Anyu! Szerinted ki fog nyerni? Ti fogtok nyerni? Én fogok nyerni. Tudom, hogy a születésnapod van. Mamma iszó? Nem. Nem iszó, mamma? Nem. Oké. Ez a pulya ne szaladgáljon be, mert nem felelős érted. Van itt egy pár ember. Ez mind rokon. Testvére. Ez a családfa, ez a családfa. Ez a családfa. Ez mind a két a családfa. A bimbum banda. A bimbum banda. Pincu banda, te fél. A Pincu banda. Ne, ott van a Fejfej Pincu banda. Itt meg a fejvezér. Na, te is fáradjál, beljön, légy szíves. Na és éppen lássuk, hogy fociznak. Itt van a labda. Ez az. Jó, itt ezt már. Én veszem négyet. Amit breakelnek ezek te? Kész! Hey! Tegyétek le! De, ott van apám meg anyám, ne te! Aha! Diana! Szívül a pályán! Az az anyu! Ezek a kapitány. Ne, ne kell fel. Ez zsemlé szabadrugás, labda volt! Labda volt! Azért össze ne törjétek egymást, he! Partjelzem nincs! Én már felközelítettem. Ó, Betty, ide. A meleg, hogy mit Hát nem tudom, Geci. Mindjárt! Diana, ez nem bikaviadal, ez foci. Anyu, te ne itt tomposkodjál! Jó, Izák, jó. Ne nyúljatok hozzá! Én riporter vagyok, engemet nem kell állítgatni! Engem fel. Ennyi. Felrakjuk a YouTube-ra. Halljuk meg, hogy nem felteszem. Összevágjuk, Geci. Kivágom, tudod. Kati, táncolja már nekem egyet! Állat! Gyávol. Várjuk a csapba, kezed lábod. Azaz keverges nekem! Van barátod? Hello, Zita van gaz. Hello! Szia, csá! Diana, dobja, úgy úgy! Polgármester, ezt tervezte az egészet, hogy gyergely. Apsicska! Ez a YouTube-on milyen feszítés. Köszönjük polgármester. Amelyik a pracsi. Jó, drági. Ezek egymást megölik a labdáért. Itt ölik meg egymást. Itt a közönség, aki drukkol mindenkinek. Janikó, szerinted ki fog nyerni? De már ha meg lájj. Jani, máma nagyon el voltál búsulva, mai meg. Így van. Ki kaptál, vagy mi? Az anyám úristen! Tudod, hogy nagyon... Hey, a YouTube-on feszítni fogok. Fiatalok dobnak!
fiatalok, ha izé rúgta ki. Ha valaki kibukik, ott kell menni, hogy érzed magad. Tényleg, Geci. Tényleg. Mi vagyunk a mentősök. Meg a másik oldalra Niger. Kész! Kész volt! Kész volt! Mint gondolsz, Levi? Erről az egész dologról ki fog nyerni? A vénasszonyok. A vénasszonyok. Ez a nap hogy érzed magad, Ildi? Jól érzed magad ezen a napon? Kim van? Rebeka, mi újság veled? Fáradt vagy? Nagyon? Kézod! Te ne dumáljál! Én téged, te vagy engem. Mi a helyzet, Geci? Rázkok minden, veszed? Veszem! Én is veszem. Akkor jó. Itt a csapatvezető a fiataloknak. Ja, van YouTube-on meg Fezingei. Szabikám, te meccset nyertél? Második helyet. Második helyet, az jó. Mellé! Hogy megállít, te fiú a játékot. Hát tudom, hát én csinálom, de Kirúgás. anyu, helyezkedj! Mehet tovább, mehet tovább! Jó, neki a 6 és fél percen a szem. 13 perce veszem már. 15-ig lehet, már YouTube-ig 15 percig lehet venni. Igen? Aha. Sziasztok! Mi a helyzet? Mondjatok már valamit? Semmi. Veletek? Kinek drukkoltok? A Hamzáknak. Hát én beszélem, hát most... Ja, akkor a fiataloknak. Értem. Hát milyen dolog eszel? Meg se szólal, semmi. Ja, aha, értem. De jó van, más vegyének. Nem, minek? Hát most nem lehet venni. Jó van, testvérem, vegyél. Keresztapul kinek zuggolsz? Én csak az idősök. Jó, van akkor. Simaink. Oké. Simaink. Nem csak az idősöké a világhely. A polgármester hol van? Aha. Szia, Nóri. Menyet nem láttad? Úgy látom, nem. Polgárőrség.